Jó napot kívánok, Sirmán Tamás vagyok, nagyon-nagyon sok szeretettel üdvözlöm. Ebben a videóban röviden beszeretném mutatni a cégünkkel, miért éri meg a viszonteladóknak együttműködni. Immáron több mint 5 éve Kovács Gábor tulajdonostársammal, barátommal hoztuk létre a vállalkozásunkat és indítottuk el. Kezdetben egy nagyon-nagyon neves európai márkának lettünk a viszonteladói, kizárólagos forgalmazói Magyarországon, és hát nagyon-nagyon jó volt az indulásunk, ugyanis az európai 600 viszonteladó partnerből bekerültünk a top 12-be. Pontosan ezért nem értettük, hogy egy év múlva miért nem szolgálnak minket ki, és hát akkor jött a hideg zuhany, hogy igazából ez a nagy cég ez mindent online akart értékesíteni, nem szolgálta ki a disztribútorokat, és hát ekkor jött számunkra az ötlet, hogy hozzuk létre a saját márkánkat, és kezdjük el a saját brandünket építeni. Ez lett a Magna CBD, és hogyha beütik a kereső programba, akkor látható, hogy mennyi találatot fog feldobni, ugyanis nyilván Magyarországon 4 év alatt most már mondhatjuk azt, hogy az egyik piacvezető CBD márka lett a miénk, viszont Európa számos országába is eljutottunk, és tényleg egy nagyon-nagyon magas minőséget képviselünk. Igazából ugyanabba a gyárba, még szebb csomagolásba tudtuk elkészítetni a termékeinket, és nyilván ezáltal, hogy ez saját márka, ezáltal a viszonteladóinknak is egy jóval kedvezőbb árat tudtunk biztosítani, és mondhatjuk, hogy a mai napra már rengeteg visszatérő vásárlónk van, ugyanis számunkra a minőséget pontosan az elégedett visszatérő vásárlók száma határozza meg, és erre most már nagyon-nagyon büszkék lehetünk. De hogy a viszonteladóknak miért éri meg a Magna CBD-t forgalmazni, velünk partnerséget kötni, azt nagyon-nagyon röviden elmagyarázom önöknek. Az egyik fontos, hogyha egy embernek adok valamit a kezébe, hogy szedd ezt a terméket, akkor lehet, hogy ő fogja szedni 1 napig, 2 napig, 3 napig, utána 4 napig nem, amikor eszébe jut megint, viszont hogyha mi adunk nekik egy megértést, egy tudást, hogy ez a termék hogy működik a szervezetükben, milyen fontos szerepe van, és a viszonteladókon keresztül ezt az információt el tudjuk hozzájuk juttatni, ezek a fogyasztók, ezek nagyon-nagyon becsületesen, folyamatosan, odafigyelve, megértéssel fogják ezeket a termékeket fogyasztani, és ez számunkra nagyon-nagyon fontos, úgyhogy a vállalkozásunk indításánál egy farmakológus barátom segítségét kértük, ő volt az, akivel együtt alakítottuk ki tulajdonképpen az üzletünknek az indítását, és nagyon-nagyon fontos a mai napig számunkra, hogy ezt a bizonyos információt a termékeink mellé oda tudjuk adni mind a viszonteladóknak, és a viszonteladókon keresztül a fogyasztókhoz is ez el tudjon jutni, és ez nagyon-nagyon lényeges. Viszont miért fontos a viszonteladóknak? Az egyik az, hogy egy ilyen tudást is adunk a termékünkhöz, a másik fontos, hogy a CBD-ből vannak az úgynevezett gyengébb, kicsit gyengébb minőségűek az izolátumok, vannak a középminőségűek, a széles spektrumok, és vannak a teljes spektrumú készítmények, és nem én, hanem a szakmai oldalak írják és mondják, hogy a legjobb élettani hatásai a teljes spektrumú készítményeknek vannak. Hallottam egy nagyon-nagyon jó hasonlatot, ez körülbelül a CBD fogyasztás szempontjából olyan, mint hogyha én elmennék egy koncertre, és mondjuk egy hangszert hallgatnék, ez lenne a CBD izolátum, viszont teljesen más a hangképe, hogyha mondjuk ott van még mellette 5-8-10 féle hangszer, és azon hallgatok meg egy zenei darabot, úgyhogy körülbelül ilyen különbség van egy izolátum és egy széles spektrum között, és ez a hasonlat ez számomra nagyon-nagyon érdekes volt, és nagyon-nagyon tetszett. Az egyik, hogy egy prémium minőséget kínálunk a viszonteladóknak, a másik fontos dolog, hogy mi hiszünk abban, hogy egyszerre kiskerezni
nagykerezni nem lehet. Mi nagyker vagyunk és viszonteladókat szolgálunk ki, tehát mi nem kiskerezünk, online akciókkal nem tesszük tönkre a boltos kereskedéseket, ugyanis rengetegen panaszkodnak a magyar piacon arra, hogy vannak bizonyos forgalmazók, igaz, hogy adnak egy jó árést, viszont webben olyan akciókat adnak, 2 fizet, 3 kap és társai, amivel egyszerűen egy bolt, egy kereskedelmi egység nem tud versenyezni, nekik teljesen más a rezsijük, a költségük, és nyilván ez nem fér bele. És ez a 2 dolog, ez ütközik, ez etikailag sincs rendben. A viszonteladóinkat megnyugtatjuk, hogy mi nem csinálunk webes akciókat, mi kizárólag a nagykereskedéseket, viszonteladókat szolgálunk ki, és mi abszolút erre törekszünk, hogy nekik ezt a hátteret tudjuk biztosítani. A másik fontos dolog, hogy a prémium termékünket egy extra áréssel tudjuk a viszonteladóknak átadni. Az azt jelenti, hogy van egy nagyon-nagyon erős jutaléktömeg, amivel ők tudnak dolgozni, amivel tudnak kalkulálni. Nyilván akár a törzsvásárlói kedvezményeket is tudják ebből biztosítani. És ami lényeges, hogy van egy VIP tagságunk, akik a havi 300 000 forintos forgalmat bruttóban elérik, azok még a speciális árból még további 5% kedvezményt kapnak, ami azt gondolom, hogy nagyon-nagyon előnyös, többen éltek már ezzel a lehetőséggel, és tényleg rengetegen számolnak be arról, hogy a Magna CBD-vel egy folyamatosan növekvő, visszatérő vásárlói kört tudtak kialakítani. Úgyhogy mindenképpen fontos a viszonteladók szempontjából a prémium minőség, a szakmai háttér, nem vágjuk tönkre az online akciókkal az üzleti kereskedelmet. Nyilván egy nagyon-nagyon jó árésünk van, 30 000 forinttól ingyenes a kiszállítás, nincsen minimum rendelés, és az adott nap 10 óráig leadott rendelések másnap ott vannak. A másik fontos dolog még, hogy több olyan viszonteladó van, aki bekorlátozza magát egy közepes minőségű 10%-os olajjal. Gondolok én arra, hogy mondjuk egy 30 ml-es 3000 mg-os CBD olajat árulnak. Van, aki kizárólagos szerződést kötött egy ilyen olajra. Nem tudom, én úgy tudom, hogy nem is lehet kizárólagos szerződést kötni. De az érdekessége az, hogy ezzel a viszonteladó bekorlátozza magát, hogy nem tud kiszolgálni súlyos betegeket. Ugyanis a szakmai oldalak azt írják, hogy a súlyos problémákra igazából 20-30, akár 40%-os olajat javasoljunk. Egy 10% erősségű olajtól nem várhatunk olyan nagyon nagy csodát, és ami fontos, hogy a hatóanyag mennyisége mellett nagyon-nagyon fontos a sűrűség is, hiszen nem mindegy, hogyha én mondjuk egy teafiltert egy csésze vízben oldok föl, vagy egy vödör forró vízben, nyilván más lesz a hatása, úgyhogy nagyon-nagyon lényeges a sűrűség is. És a jó hír hogy nagyon-nagyon széles termékpalettánkkal egy nagyon-nagyon széles vevőkört tudnak kiszolgálni a mi viszonteladóink. De beszéljünk arról is, hogy a fogyasztóknak miért fontos az, hogy legyen választék, mert én is nyilván élek az egészségügyi termékekkel, az alternatív megoldásokkal, és ha egészségről van szó, nem csak én, hanem nagyon sokan úgy gondolkoznak, hogy ott a prémium minőséget keressük, és ha lehet, én rövid idő alatt nem hosszabb, nem közepes, hanem minél gyorsabban szeretnék rendbe jönni, ha valamilyen problémám van, és ezért inkább kifizetek egy kicsit több pénzt egy minőségű termékre, mint hogy kísérletezzek el egy gyengébb vagy egy közepes minőségűvel. És ez nagyon-nagyon fontos, hogy a vevő hagy döntse el, hogy ő egy prémium minőséget akar, vagy egy közepes minőségűt akar, vagy egy olcsó, gyengébb minőségűt. És nyilván itt kihangsúlyozom még egyszer, hogy nem én mondom, hanem a szakma, hogy a legjobb élettani hatásai a teljes spektrumú készítményeknek vannak. Úgyhogy ezért nagyon-nagyon ajánlott
átnézni a mi ajánlatunkat, és nagyon-nagyon bízom abban, hogy esetleg lesznek kérdések, és ez a bemutatkozó videó bizalomra ad okot, és nyilván közösen megegyezve ezeket a termékeket kínálva egy sikeres, hosszú távú együttműködést tudunk létrehozni, úgyhogy keressenek bármilyen kérdéssel, bizalommal, várjuk a megkeresésüket. Köszönöm szépen, viszonthallásra, viszontlátásra!